Így néz ki, srácok, a gép. Ez történt vele, majd mindjárt körbe mászkáljuk, csak először hallgassuk meg a sztorit a tulajtól, aki nem akart igazából szerepelni, csak elmondja nektek a sztorit, hogy mi a helyzet, mi történt. Ott Tesco-nál mentem a 6-os, 7-es út, összekötőjén, vagy hogy hívják ezt. Aztán belekezdtem előzni egy előzésbe. Legelő ment egy kamion, mögött egy személyautó. Akkor még szaggatott voltam volna, nekiálltam, hogy előzni, de amikor már láttam, hogy jönnek szembe, a kanyarhoz értem. Úgy láttam, hogy a kamion meg a személyautó meg nem fog beférni. Aztán gyorsítottam, be is húztam a kamion elé, akkor eljött a szembejövő, utána megcsúszott a hátulja, azt nem tudom, hogy mitől. Aztán elkaptam a jobb elejével, a másik autónak a belejét. Aha. Aztán igazából ennyi a sztori. És baj, vagy valami? Mi lett? Senki semmi? Hát én berepültem a hátsó ülésre, akkor igen? Rúgtam ki a tetőablakot. Azt te rúgtad ki? Ha? Azt a kurva. Repültem hátra. Ja. De pont ezért hallgattam a zenét a telón. Hát ugye, akkor már kint voltam a kocsiba, hallottam, hogy szóval van még a zene. Egyből vettem a telót, hívtam a mentőket. Aha. Jöttek, mentem oda a csávhoz, jó, akkor telefonált. Azért ez már elég meglepő, amikor egyszer csak a hátsó ülésen vagy, nem? Hm. Hát ez meg sincs az a sztori, hogy a hátsó ülésen vagyok, az van, hogy már ott vagyok az autó mellett, kiszálltam, aztán néztem, hogy mi a faszra. Az komoly. Hát, ja, az. Ja. Hm. És a másik, vagy valaki, senki, akkor neki se lett semmi. Nem. Ja. Neki a melkos a fejt az övtől. Mi gondolom, látod így a posztot, hogy Bencét szitták, hogy hogy mit csinált, ja, meg, ja, mit tudom én. Mi a vélemény? Hát ez undorítom. Na jó, az baszott fel, hogy mindenki azt kommentelgette, hogy már meghaltam, meg a lépem leszakadt, meg minden szar. Aha. Ez borzalmas volt. Az közben igazából semmi. Semmi. Ja. Tehát itt volt egy ilyen vonzsolás a kezem. Aha. Hogy ugyanilyen volt a fejem, azt igazából. Hát de most azt képest, hogy kinéz szegény autó, az semmi, tényleg. Hát jó. Na, mindjárt körbe mászkáljuk. Azért látom, már elkezdted bontani. Jó. Hát szerintem kibelül a motor, mert hogyha az megúszta, akkor... Ez is szépen meghajlott. Ez így kiszakadt? Nem. Azt hittem. Azt is már szedtem szét a felsőjét. Aja. Hát az a vezetőülés az kb. Az így volt. Csak aha. A hasonló összenem. Az szép. Hát igen, itt is kapott azért egy szépet. Hm. A ritka zöld lámpa. Gyári Halló volt. Na, pláne. Az kés pont a házsik is. Azt már kibaszta a lökös. Az kemény. És ebből így mennyi, ami úgy épp? Tehát mert nagyon sok ilyen, szóval ilyen, igazából az egész kocsi kb. Így sérült, nem? Vagy... Hát igazából ami épp az a csomi ajtó, a két lökös, az elsőt azt meg lehet műanyagozni, a hátsó az megúszta, motor, műszerfal. A motor az fasza? Hát kiszedem, akkor kiderül, hogy érzik. Ja, akkor kiderül, aha. Jó, már átforogsz, szóval nem ugrott el a vezérlése. Na, az jó. Ha nincsen elrepedett, a váltó az leszakadt a helyéről, azt áttolta a féltengely. Így jönnek ott bajok. Aha, ott látom, lent kicsit. Az összes bakában törve. Az szép. Ott mértünk egy másik álmas golfról. Egy átad 20 centivel van beljebb az otara. Az nem kevés. A kormány el van jól, a bal oldal az beljebb van. Kajak? Ja, a gáz meg a fékpedál az kb. Egy pedál. De és ez mi? Azt is te gondolom te ütötted ki, amikor, nem? Ja. Na mondjuk így kamera nem annyira... Bevilágítottam a másik oldalon, akkor lehet, hogy lehet, hogy... Hát igazából ott a pedál az, ami úgy... Ami úgy ott a fék és a gáz. Az jó. Tehát az úgy ott a belenybe. Tehát igazából elhajlott még az anyósülés is, valószínű attól, hogy ahogy Balázs hátra repült. Aha. Mert az is befele meg van tekeredve, meg mint látod, ő is befele meg van tekeredve. Tehát még a kagyló is. Az szép. Ja, ilyenkor látszik egyébként, hogy vannak az erőhatások. Ja, itt másztam ki ezen az ülőn, azt kirúgtam. Kajak? Na mondjuk ez nincs meg, ahogy kimásztam kocsiból, rá emlékszem. Az szép. Csak az, hogy repülök hátra. Hát gondolom, hogy az anyai ott felszökött, aztán akkor kész meg. Az szép. Valamelyik eltört? Azt mondtad, nem? Szerintem. Vagy... Jobb első. Igen, jobb első.
Az komolyan néz ki. Visszakik alapálni azt asztal. És még emlék is. Igazából itt a lökös. Ez a lökös igazából megúszta, így vissza kéne melegíteni, még itt van el. Tehát látod, itt van benne egy kis hajlás, annyi igazából. Hát csónak, semmi baj nincs. Ha ütem, mondjuk... Hallod, Bennett jobban összetörte a lökösemet. Ütő az nem lukas, azt nem tudom. Kajak. Az nem lukat ki. Az szép. Ja, itt ez csak... Föltetettem vízzel, nem foly. Az szép. Mondjuk lehet, hogy nyomásom majd, lehet, hogy fog szivárogni, ez kiderül. Na mondjuk az a legkevesebb, nem? Nem olyan vész, hogy hűtő bele. De. Nem tudom, 20-25. Ja. Nincs egyébként, azt hiszem 10-es volt. Az egy kedvezménnyel 10-es. Na hát figyelj, jó van. Nem tudom, van-e valami, amit még szeretnél mesélni, vagy mondani? Durva. Most azt, hogy Kedi már felvásárolta a fél autót. Jó. Én apróságokat adtam neki, azt mondta, hogy neki jártam szétszedni. Jött, hogy építek egyet, ha a motor megúszta. Aztán most az a terv, hogy az jön ki, aztán ha fasz, akkor építek egyet. Hát reméljük. Reméljük, az megmaradt. Kár lenne érte. Ha jó. Nagy érték. Szóval most mennyiben mennek ezek a motorok? Hát ilyen motort, ilyen kiló körül kapsz. Aha. Hát azért... Ami úgy már elmegy. Ja. Azért jobb, azt szerintem ilyen 150 környéke. Azért az jó. Meg ugye még a váltó, meg sallangó. Ja, jó van, hát figyelj. Köszi, hogy megmutattad, láthattuk. Aztán... továbbra a balesetmenteseket. Kösz. Na jó van, akkor sziasztok, srácok! You're no hero, so don't act like it. Please don't treat me like I'm your side.